Szia! Szia! Ki a 5 hónapos? Hát ki a 5 hónapos baba? Ki? Kukucs! Kukucs! Szia! Szia! Dion! Mi nem nevetsz mostan? Kukuk! Tornázó? Hogy tornázó? Hogy tornázó? De nagybaba vagy. Dion most 67 centi, és 6 kiló 75 deka. Igen. És nem sokára, 2 nap múlva leszünk 5 hónaposak. És most nem akar nevetni, mert látja, hogy kamerázok. Igaz, kisfiam? Igaz.